Régebben nagyon divatos volt ez a falka vezér elképzelés, illetve az, hogy az ember-kutya csoport az, mint egy falka funkcionál. Én szerintem ez nem egy szerencsés elnevezés, ugye a falka vezérség, hiszen ez azt is magával vonja, mint hogyha állandóan menne az agresszivitás a családtagok között, és küzdenének a rangsorért. Azonban ki lesz a kutyának a gazdája? Ez egy jó kérdés. Erre több megoldás is, vagy több ötlet is szokott lenni. Vajon az-e, aki eteti a kutyát? Nem. Nem mindig az a, hogy mondjam, a kutya számára a legfontosabb személy, aki enni ad neki. Vajon az, aki sétálni viszi? Ez már egy közelebbi dolog. Általában a kutya számára a sétálás, az együttes aktivitás az nagyon-nagyon fontos dolog. Tehát aki azt szeretné, hogy a kutya az az ő kutyája legyen, az legfőképpen ő kell, hogy sokat foglalkozzon a kutyával. Ez egy nagyon fontos dolog. Igazából a kutyák bár nagy valószínűséggel érzékenyek a családi erőviszonyokra, tehát a kutyák tisztában vannak azzal, hogy mondjuk ki a családfő, anyuka, apuka, vagy akár a gyerekek is lehetnek, ugye a hangadók egy családban. Nem ettől függ, tehát nem attól függ, hogy a kutya azt fogja elismerni saját gazdájának, aki, ahogy mondjam, a hangadó a családon belül. Én azt mondom, hogy elsősorban az együtt foglalkozás, az együttes tevékenység az, ami dönt a kutya számára.